tehenek. De hogy lehet? Most videózol? De hogy videózol, csak itt Nem már. tartom. Videózol, Buzi. A biztos. Amúgy a tehenek mi a autisztikarcsi? A tehenek már amúgy is már eredetileg megvoltak. Az hon vannak? Bazd meg, mit tudja, amely arra elmész, jobbra ott vannak. Hát no, ide eljövök, tudom. Ott egyenesen? Itt vannak, igenis. Meg lehet venni, vagy mi a rá? Biztos, oda kell vinni a bálát. Ja. Ja, itt vannak te. Tudáljál rájuk. Kurva anyátokat. Meg kiskocsival. Vinni, figyelj, driftelek. Nyomjad neki, fog meg. Én már egyszer földültem, öcsém. Hangja vannak te. Juhú, na várj. Drift. Hátrafel. Rosszomat videózol, Sice. Nem is videózok, csak tartom. Ó, nem videózol. Hát nem. Ne nevessél. Mi? Ne nevessél. Te Buzi. Ismerem a fajtádat. Nem meg a tiédet. Mit csinálsz? Az nem, azt menni kell tankolni. Ott van mellette bal oldalt te. Hát tudom, te kis te. Megveszi a pizzát. Szegény.